Köszöntök mindenkit, Kálmán Bence vagyok, a Vendó Kft. Értékesítési menedzsere, és ebben a videóban a Durma AD Servo gépcsaládját fogjuk közelebbről megvizsgálni. Pontosabban mögöttem látható AD Servo 3220-as modellt tandem kivitelben. Kezdjünk is bele. Az AD Servo gépcsalád a Durma élhajlítók zászlós hajója. Hajlítási hossz tekintetében 3 métertől 6 méterig, hajlítási erő tekintetében pedig 100 tonnától 600 tonna nyomóerőig választhatunk a modellek közül. A mögöttem látható gép, pontosabban gépek, hiszen 2 van mögöttem, egy AD Servo 30-220-as modell, ami annyit tesz, hogy 3 méteres hosszal és 220 tonna nyomóerővel rendelkezik, egy darab gép. Na de ugye 2 van mögöttem, tehát ez egy tandem kivitel, tehát együtt 6 méter, 440 tonna nyomóerőre képes tandem üzemmódban. A Durma élhajlítóit alapvetően 3 fő csoportba tudjuk sorolni. Vannak a hidraulikus gépek, az elektromos gépek, és a 2 között a szervohidraulikus gépek. A szervohidraulikus gép egy hibrid gép, tehát a hidraulikus és az elektromos technológiát ötvözi. Mik a fő előnyei egy szervohidraulikus gépnek? Egy szervohidraulikus gép összehasonlítva egy klasszikus hidraulikus géppel 70%-kal kevesebb villamosenergiát fogyaszt. 2. Pontosság és gyorsaság. A szervomotoroknak köszönhetően a gép gerendájának pozícionálása rendkívül gyors és nagyon pontos. 3. A zajterhelés. A klasszikus hidraulikus gépek esetében megszokhattuk, hogy azok hangosak, míg ezzel ellentétben a szervohidraulikus gépek szinte teljes csettben dolgoznak. Nézzük meg, mit is tud a hátam mögött látható AD Servo 3220-as tandem modell. Menjünk! Milyen extrákkal, milyen opciókkal tudjuk felszerelni az AD Servo élhajlítógépet. Kezdjük az élhajlítók egyik legfontosabb pontjánál, a hátsó ütközőnél. Az AD Servo gépek hátsó ütközője kettős megvezetésű, alumínium hátsó ütköző, illetve mozgatása szervomotoros. Ezáltal nagyon gyors és nagyon pontos a pozicionálása. A konkrét gépen 4 tengelyes hátsó ütköző van, amennyit jelent, hogy vízszintes tengelyen hátra, tehát X irányba, illetve jobbra-balra, Z1, Z2 irányba tud mozogni a hátsó ütköző, illetve függőleges tengelyben R irányban. A gép kiválasztásakor a hátsó ütközőt még tovább lehet bővíteni, ki tudjuk bővíteni X1, X2, esetleg Delta X tengelyekkel, illetve az ehhez tartozó R1, R2 tengelyekkel. Ez esetben a hátsó ütköző nem egy közös hídon, hanem teljesen függetlenül fog együtt mozogni. Beszéljünk pár szót a szerszám rögzítési lehetőségekről. A gép alapesetben Euro típusú, vagy más néven Amada Promecam rögzítési rendszerrel van ellátva. Ez egy mechanikus szerszámrögzítés, teherbírása 100 tonna per méter. Alsó szerszámtartó tekintetében pedig egy 60-as szerszámtartó tálca van a géphez. Amennyiben nem elegendő számunkra az alapkivitelben a géphez járó Euro típusú mechanikus szerszámrögzítés, úgy lehetőség van ezt hidraulikus szerszámrögzítésre cserélni, illetve természetesen elérhető villa típusú szerszámbefogadás is a géphez. Ez mind mechanikus, illetve hidraulikus befogadási móddal, illetve különböző terhelhetőséggel egészen 300 tonna per méterig. A pontos hajlítás érdekében a Durma AD Servo gépcsalád minden típusa alapkivitelben CNC által vezérelt, motoros asztalelőfeszítéssel rendelkezik. Ennek köszönhetően a teljes hajlítási hosszon, így az asztal közepén is pontos, a kívánalomnak megfelelő szögeket kapunk. Az AD Servo gépcsalád különböző vezérlőkkel elérhető. Alapesetben a gép a Durma saját fejlesztésű Sky 22-es vezérlőjével érkezik. Ez a vezérlő mind 2D, mind 3D üzemmódban is használható, tehát vizualizálni és programozni is tudunk 2D és 3D üzemmódban. Természetesen különböző import funkciókkal is rendelkezik, úgy mint a DXF, DVG vagy 3D-s fájlok esetében IGS és STP fájlok importálása. Természetesen Durma gépek elérhetőek az iparágban jól ismert Delem vezérlőkkel is, úgyis mint a 66, illetve a 69-es széria.
A Durma élhajlítók esetében lehetőség van tandem, illetve tridem gép összeépítésre. Nagy előnye ennek a kivitelnek, hogy a két gép együtt, de akár külön is használható. Nézzük meg, hogy milyen egyéb extrákkal van felszerelve ez a gép, mi segíti az élhajlítósok munkáját. Az egyenként 250 kg teherbírású motoros lemezkövető rendszer nagyban megkönnyíti a hajlítási folyamatot. Használata mellett nincs szükség darura vagy targoncára, még a nehezebb darabok hajlítása esetén sem. Abban az esetben, hogyha olyan hajlításunk van, ahol a motoros remeztartók útban vannak, ki tudjuk őket csúsztatni a gép mellett található parkolópályára. Amennyiben további részletekre kíváncsi Durma élhajlítókkal kapcsolatban, úgy keresse fel honlapunkat, vagy keressen minket az alábbi elérhetőségeken. Természetesen szívesen látjuk Önt személyesen is Szegeden, hol a térség legnagyobb raktárkészletével várjuk. Bemutató termünkben jelenleg több mint 40 darab élhajlítógép megtekintésére és kipróbálására van lehetőség. Amennyiben érdekesnek találta videónkat, kérem iratkozzon fel és kövessen bennünket további tartalmakért.